Eljött a nap, igen, remegnek a lábak, készülnek az emberek, mindenki tudja mire várnak. Töltve a tárak, a sörök lecsapolva, együtt tombol a stadion az újpesti gólra. Nézd most körbe, a lelátók megtöltve, a görög tüzek égnek, érzések feszíre törve. A drapi, a koreó, a hangulat meg szétvett. Hát gyere el te is, hisz ott a helyed, érzed? Ünnepelés, valaki veszteséget érez, más pedig az utcán a csapatáért vérez. Ne kérdezd meg, hogy mi a jó az egészben, egy életérzés, szurkolni, tombolni egységben. 90 perc, amin az adrenalin szétszed, 90 perc, amin tombolni kell, készted. 90 perc, ami egy életen át megmarad, a derbi hangulata, ami az elmétben megragad. Mindenki várja, hogy mi lesz majd a végén, de addig tombolni kell, énekelni, ez kész tény. Hajt a csapat, mindent megteszünk a gólért, ez nem egy átlag meccs, itt most akasztják a góhért. Lila szív, lila élet, lila minden, mindenben jobbak vagyunk, így a mérleg felénk billen. A csapat együtt, a meccs végén velünk tombolnak, szemben a fradisták, meg szép csendben behódolnak. Zúg az Újpest, hajrá lilák, gyerünk előre, a bajnokság végén úgyis mi leszünk majd nyerőbe. Zakatoló szívek, fejeken duzzadnak az erek, szurkolnak fiatalok, idősek és gyerekek. Mindörökké a Szusza stadionnak rabja, egy életen át dalol az újpesti banda. Zeng a tábor, ultra viola, buldogok, ameddig csak élek az Újpestért szurkolok.